Megbeszéljük. Halló, jó napot kívánok! Jó napot kívánok, Nagyné vagyok. Dési úr, sok elképesztő dolgot hallottam már Orbán Viktor szájából, helyesebben egyebet se hallok, mint elképesztő dolgokat. Abba jó, hogy nagyokat mondjon. Igen. Tegnap a Klubrádióban, már nem emlékszem, de hogy a Klubrádióban, az ATV-ben, már nem tudom, hogy a hírekben, de a lényeg az, hogy Orbán Viktor beszédéből közvetítettek, de többször is. A lényege az volt, hogy Magyarország világszerte elismert ország lett. Na. Nem tudom, hogy tetszette hallani. Nem, de persze, nyilván nem azt fogja mondani, hogy Magyarország most egy nagyon kínos ország lett. Az igaz, csak nem mindegy, hogy miért, és az is biztos, hogy ennek a kiemelkedő dolognak, hogy Magyarország világszerte elismert ország lett, Orbán Viktor a főszereplője. És ha meg akarnám sérteni, akkor azt mondanám, hogy és a bandája, de nem mondom, hanem a kormánya. Hát persze. Hát, azért lettek világhírűek, amit művelnek. Ennyi elképesztő dolgot, amit itt művelnek, hát egyszerűen elképzelni is lehet, hogy folyamatosan a egész kormányváltás, illetve nem kormányváltás, hanem a rendszerváltás óta összesen a többi kormány ennyi hazugságot nem mondott, mint amit a 2 év alatt Orbán Viktorék mondtak. Nehéz verseny. Borzasztó hallgatni. Most, ha Orbán Viktor az ő hamis adataival, amivel próbálja alátámasztani, hogy Magyarország nagyon jó áll minden vonalon, akkor nem utasítaná vissza az ellenzék vitakívásait, hanem ő provokálná ki, hogy bebizonyítsa ország világ előtt az ő igazát. De esze ágába sincs, mert aki rádió meg tévéhallgató, már az ATV és a Klubrádióé, ott hallgathatja, hogy híres politikusok és újságírók beszélnek, és egyértelműen azt mondják, hogy Magyarország nagyon rosszul áll. Hát ha tisztán akarnánk látni, akkor csak vitával lehetne a képernyőn elmondani, és akkor el tudná a hallgatóság dönteni, hogy kinek van igaza. Bár én 100%-ig biztos vagyok benne, hogy nem Orbán Viktornak. Hát mondjuk csak az, hogy 99%, mert különben elveszik Orbán Viktor kedvét a vitától. Hát a lejátszva van a meccs, akkor mindenki vitatkozni. Orbán Viktornak esze ágába sincs vitatkozni, ő neki visszaemlékezve a Gyurcsánnyal való vita, amíg él, az elkíséri, és azért is gyűlöli annyira Gyurcsány Ferencet, mert ő ott csúfos vereséget szenvedett. Hát azóta nem is, sőt, a jó barátai le is állítják, hogy ő ne álljon ki vitatkozni, mert ő nem tud vitatkozni. Én, ha a helyében lennék, akkor én megpróbálnám bebizonyítani. Ha az én lelkiismeretem tiszta, és meg akarom védeni az igazamat, akkor én hívok partnereket, és bebizonyítom nem csak a partnernek, hanem az egész országnak. Szóval egyrészt a vita nagyon fontos, azt gondolom én is, másrészt meg, hogy látjuk, hogy mi a valóság. Tehát többet keresek, vagy kevesebbet, van munkám, nincs munkám, mi van az adóban, a nem tudom mimmel. Tehát, hogy itt a szavakon túl, hát ami történik a mindennapokban, abból is látjuk, hogy most ez jó nekünk, vagy nem jó. Pontosan, és hogy ismerje el, hogy ugyan, dehogy van szegénység Magyarországon. Nincsenek éhező falvak, nincsenek éhező emberek, de hát ő el sem megy meggyőződni, és azt szeretném tudni, mert teljes egészében úgy néz ki, mintha ő el is hinni azt, amit mond. De ezt nem lehet elhinni, és arról nem is beszélve, hogy azon csodálkozom, hogy a kormánypárt egyszerűen képtelen, azt üzenem a kormánypártnak, ha férfi vagy, légy férfi, ne hitvány gyönge báb, mit kény és kedv szerint lök Orbán idébb odább. Bocsánat a átköltött
Néha előfordul az ilyesmi de is. én szerintem nagyon illik Magyarországra. Köszönöm nagyon szépen, hogy elmondta. Én is nagyon szépen Kezit köszönöm. csókolom. Viszont hallásra. Megbeszéljük.